Ludastól a Harifogságig, avagy Óvári Mihály története. Apám Óvári Mihály 1921. október 14-én született Ludason, Óvári György és Beszédes Katalin fia. Bácska visszacsatolása után 1942. december 5-én rukkolt be Kecskemétre tüzérnek. Rajparancsnok volt és pisztolyt hordott, sípolt a zubbonyán, és ha belefújt, sorakozót parancsolt. Mindenkinek este el kellett mondani egy rövid imát. Kecskemétről Szegedre átvezényelték, mert várták az oroszokat, hogy jönnek, és onnan 2 hét szabadságot kapott aratásra, de csak 1 hetet volt itthon. Vissza kellett menni neki sürgősen Szegedre. Este egy tanyánál voltak letáborozva, főzték a babot, és az oroszok meglepték őket, aknazáport zúdítottak rájuk, úgyhogy még a züst is elrepült a levegőbe babostól. Mindenki menekült, aki élve maradt, apám is menekült egy barátjával, és egész nap menekültek, egész éjjel. Másnap egy déltájba egy tanyát pillantottak meg messziről, mikor közelebb értek, egy idősebb ember volt az udvaron, megkérték, hogy kaphatnának egy kis vizet meg inni, elmesélték, milyen bajba vannak. Majd adok én maguknak büdös hazáruló kutyák, lelövöm magukat, mint a kutyákat, szökevények. Hallod, mit ugat a Gané, mondta apám a barátjának, leveszem a pisztollyal, mint a legyet. Hagyjad, mert még majd bajunk lesz belőle. Elmentek, este felé egy tanyára bekéreckedtek, és a gazda befogadta őket. Kaptak civil ruhát, 2 hétig ezen a tanyán voltak, és dolgoztak, jól érezték magukat. Reggel mindkét ágy lábánál kaptak egy nagy szobát, mindkét ágy lábánál reggel egy-egy kupica pálinka várta őket, este pedig egy-egy liter bor. A gazda kérte, maradjanak ott, ha jön valaki, azt mondja, van 2 lányom, te vagy az egyik vejem, ő a másik, a barátod, de semmilyen papírral nem rendelkeztek, nem mertek ott maradni, nem merték bevárni az oroszokat, és nem mertek maradni tovább, féltek a tábori csendőröktől is. Úgyhogy nem mertek az úton menni, átöltöztek katona ruhában, megköszönték a vendéglátást, több fára felakasztott katonát láttak, akiknek a nyakába tábla volt, és rá volt írva, hogy így jár minden hazaáruló szökevény. Úgyhogy pár nap múlva találkoztak visszavonuló katonákkal, megtalálták a régi bajtársaikat, úgyhogy sikerült elrendezni, nem kérték számon, hogy hol voltak 2 hétig, és Ausztria felé vonultak vissza. Minden elhagyott tanyánál, ahol jószág volt, apámnak az volt a feladata, hogy pisztollyal lője le a jószágot, és feldarabolták, sütötték, mert nem volt semmilyen tartalék élelem nekik. A síkterepen az oroszok, mikor megjelentek az orosz tankok, félelmetes látvány volt, nem lehetett megállítani őket, de voltak olyan bátor katonák, akik vállalkoztak a tank kilövésére, mert elméletileg megvolt, hogy egy tank kilövéséért hány holdföld jár. Volt egy bátor katona, több tankot kilőtt és elfogyott a lőszere, kaszálós részen az egyik gödörből a másikba szökött, és az utolsó gödörbe, mikor meghúzta magát, a tank fölé hajtott, és helyben megtett egy kört. És így ért véget a tankvadászat. Nem lehetett az oroszokat megállítani, a tankok, gondolom, ez nagy fölényben voltak. Úgyhogy a háború vége apámat Ausztriába érte, és gyalogszerre indultak vissza.
Útközben találtak egy elhagyott harckocsit, volt, aki értett hozzá, addig jöttek vele, még volt üzemanyag, aztán folytatták gyalog az útjukat. Komáromhoz értek a Dunánál, de át akartak menni, és orosz katonák őrizték a hídat. És mikor át akartak menni, megszólalt az egyik gépfegyveres orosz katona, sztoj, bravo, bravo, és mindenkinek megparancsolták, hogy akinek lőszere van, fegyver, a kiterített pokrócra le kellett rakni. Itt estek Komáromnál, fogságba, és Komáromból gyalog lekísérték őket Kiskunhalasig, ami nem kevés idő volt, fönt a vasút le volt bombázva, Kiskunhalasnál vagonírozták be őket, és Szabadkán, Palicson, Hajdújáráson, azaz Ludaspusztán keresztül vitték fogságba őket, és mikor Ludaspusztára jött a szerelvény, apám hajabált a vagonból, egy papír csúsztatott ki, és egy rövid cédula, rövid írás volt ráírva: hadifogságba estem, Isten veletek, Mihály visznek Oroszországba. Úgyhogy apám azt mondta, hogy ezt nem lehet elmondani, hogy mit érzett, mikor elhagyta a falut. A rácson keresztül látta a szőlőkbe a pirosló cseresznyefákat. Több nap után megérkeztek a Volga partján, 2 évig sót lapátolt, és volt, hogy tavasszal füvet kaszáltak, akkor csak kalapálta majdnem egész nap a kaszákat, mert sokan nem értettek. A sóföldolgozó mellett volt egy halföldolgozó, és ott szárították a halat. Néha dobtak egy félig szárított halat nekik, mind a kutyáknak, de lopni nem volt szabad. 1 centiméter hal, 1 év Szibéria. Úgyhogy az éhség azt mondta, apám ráhajtott a lopásra, most már gondolta, úgysem megyek haza, és leakasztott egy halat, és betette a köppeny alá. Este, mikor mentek be, az őr kontrollázta, és meglátta. Apám ilyetten ránézett, az őr is rá, és intett a kezével, hogy terálj. Elengedte. Úgyhogy még a faluból volt egy Rigó Imre nevezetű ember, aki a kenyeret osztotta. És apám kérte, Imre, adjál még egy darab kenyeret. Lopj egy inget, és akkor kapsz. Szó se róla, Imre lopásért Szibéria jár. Úgyhogy nagy volt a fegyelem, nem hízott el az ember. Úgyhogy a halottakat, azokat télen, mikor bejött a tél, nagy fagy volt, fölrakták rakásra mind a fát, nem lehetett elásni a hideg béget, és mikor tavasszal megjöttek a legyek, akkor kellett kézzel kiásni a gödröt. Habár volt buldozér, és akkor napokon keresztül ásták a gödröket. És akkor aztán belehordták őket, leöntötték lórmésszel, és akkor jött a buldozér. Úgyhogy a kézi erő az mindenhol, csak hogy kihasználni a foglyokat. Úgyhogy a ruhákat nem dobták el, azt kifőzték. Ugye sok volt a tifuszos, mit tudom én. Úgyhogy a végén apám várták a jugoszláv orvosokat, és aki jugoszlávnak vallotta magát, azt már 2 év után hazaengedték. Hát apám magyarnak vallotta magát, meg be volt rögzítve, amikor elfogták, hogy rajparancsnok volt, és a tiszteket nem nagyon engedték el. Úgyhogy
a nagy hidegbe télen is -20 fokig kellett dolgozni nekik. És a hidegbe megfázott a mandulája, és akkor kórházba került, és a tifuszosok fertőző osztályán feküdt egy Lajkó Antal, átment hozzá, és meglátogatta, és akkor beszélgettek, ott feküdt lent a szobába a földön, és mondta, gyere el, holnap is majd beszélgetünk egy kicsit. Apám másnap elment, ki volt fertőtlenítve a szoba, és ott egy magyarul beszélt egy hadifogoly, azt mondta, ne beszélj senkit, az éjszaka likvidálták a tifuszosokat, a halottakkal együtt élve beledobálták a gödörbe. Mielőtt a jugoszláv orvosok megérkeztek egy nappal hamarabb. Ne lássanak semmit. Apám meg aznap az orosz orvos kiírt a munkára, és rögtön aznap 600 kilométerre följebb Szaratovba áthelyezték, hogy ne is találkozzon a jugoszláv orvosokkal. Eltüntették szem elől. Úgyhogy a végén már apám földeken is dolgozott, és hát munkafelügyelő volt, ott nem csak hadifoglyok, ott voltak oroszok is, akiknek oda kellett, rá voltak hajtva, hogy ottan a többi hadifogója dolgozzanak a földeken. És akkor apám, mikor jöttek a felügyelő valaki, akkor mindig Ajmo, mit tudom én, gyerünk, és akkor teráj, mit tudom én. Úgyhogy eljött az idő, egyszer hosszú idő után azt mondták, hogy na, mehetsz haza. Kapott 2 napi élelmet, meg 2 napra vizet, és nem akarta elhinni, azt hitte, hogy onnan is valahova elhív. Addig még át nem ért a szerelvény vele Romániába, mert úgy tették fel a vagonra. Nem valami szerelvény vonat volt, az ottan kiutazás, úgyhogy Romániában, mikor átért a vonat, no, akkor elhitte már, hogy no, elengedték haza őket. Temesvárra ért a vonat, ez már a jugoszláv határra nem olyan messze van, de itt nem jöhetett át. Ott volt 1 hónapig karanténba Temesváron. Úgy vették le a vonatról, 38 kiló volt. Onnan 1 hónap után vonatra tették, és elment Debrecenbe. Ott volt 3 hónapig a debreceni gyűjtőtáborba, ahol már találkozott földiekkel is, egy falubeli Szabó Hangya Jánossal. És 1945-ben esett fogságba, 49. február 27-én érkezett Szabadkára. És a katonai osztályon megkérdezték, hogy harcolt-e ezen a részeken, nem csak Magyarország területén. Tudta, hogy ha erről valamit mond, akkor soha többet nem engedik el. Tehát valóban nem is harcolt ezen a részen, úgyhogy megkérdezték, hogy volna-e kedve katonának lenni itt. Hát már 7 év után nincs kedvem katonának lenni. És elengedték, és azért 1956-ban mégis bevonult rezervába, fából kifaragott puskával kellett őrjáratozni a határon, ebben azt akarták eltenni arról Magyarország felől, hogyha nézik, hogy lássák, fegyverrel őrzik a határt. Nem kapott, így csak imitáció, egy fapuskát, azt messziről nem látta senki. És Tito idővel megnyitotta a magyar menekültek előtt a határt, ezrével jöttek át a határon. Úgyhogy
Ez volt apámnak a, a története. Volt neki egy katonakönyve, amiben bele volt írva, hogy az ellenség oldalán harcolt 1942-től 45-ig, és hadifogoly volt Oroszországban 1945-től 49-ig.